kellett visszaállítani. Á, jó van. Van az F8-at idióta, hogy azt nyomkodtad. Nem. Igen, itt azért régi sérelmeket is föl lehet majd fedezni a pályán. Mindenki meg akarja mutatni a másiknak, hogy most ő van jobb formában. Majdnem jó volt. Lehet akár indítani is. Leopardnak. Ez már a védőké. Rogba az energiabomba. Elvesztettem. A védelem Tehát az még lesz se lett volna, bassza. Már az meg nem is az. gyönyörű megoldás. Mater nem bír magával. Szaladgál itt. Igen, középen. Elrúgta a labdát. Kereger a labdát. Hoppát, itt védők vannak. Fújt. Hey, Jól íramodik meg. az lesz. Az lesz. Anelka. Igazi balfé. Gól. Na te lófasz. Tehát kapus van, papa, nem portás. Hatalmas kirúgás. Nagyszerű fejes. Cselmester Fernando Torres. Most le lehette passzolni neki a labdát. Semmi. Egyértelmű szabadrugás. Csak figyelj. Sokkal rosszabb volt, mint gondoltam. Istenem. Ő kiváló szabadrugás volt. Kivédi. Igazi balfé. Menj már. Megtisztítottam a szemüveget. Láttuk a szabálytalan szerelést. Úgy fogsz jobban játszani. Az igen nagyon. Hamaros eszű Lampard. El tudná képzelni, hogy őt hozzák játékban. De jól dolgozik a védelem. Na mi? Labdát veszteni sosem jó. Ja, hát ez Sikerült tényleg. elveszíteni. Labda volt, papa? Jó. Les. Drogba. Mondom les. Nem volt les, papa, majd nézz vissza. A streambe. Például. Vagy most. Micsoda parádés Figyelj, játéktól az nem várható. lesz. Azt hiszem, Kurva eddig les a volt. lehetőségét sem hibázta el. Másodjára is les, nem csak első. Az, papa, szintiszta indítás volt. És ez még kurva már. De semmi nem volt. Szemüveget a bíró. Add már neki szemüvegedet, bassz meg. Ráférne. De A labda Drogba birtokában. Most megindul, várja a labdát. adod neki, les volt. Gerard. Egyedül viheti. Gólhelyzetben. Kapus nem portás. Mi volt ez? Kapus nem portás. Anelka. Ügyesen mozog az üres területre. Meg a Érdemes kapusod. lenne nekiadni. A boltásod. Meg is húrnám neki. Mintaszerű közbelépés. Nem képes megtartani a labdát. A labdát így értelemben vezeti. A labda Lampard birtokában. Gerard. Kész. Még ezek a próbálkozások. Cole. Píszent vagy. Elrúgta a védő. Johnson. Na, azért bírjál magaddal. Ez a beszél. Anelka. Drogbaé a labda. Nem tud. Hát ez mi volt? Erre a labdára jobban kellett volna ügyelni. Jól dolgozik a védelem. Hát jó van már azért már mindent, nem? Na. Most senki nem irigyelheti a Á, jó lesz. Hát de! Igazi balfék. Fabio Aurelio. Az jól megindultál, fatál. Hey! Ráugrott a labdára. Te kapus, aki nem portás. Hozott közbe lábbal. Úszás volt. Azt hiszem le is sérült. Az Csak nagy figyelj. kellett volna. Ez a Bantu még. Várj. Nagyon bika lett. Milyen szabadrugás lesz ez? Kész. Ja, igen, persze. Tök szándékos volt. Jött. Hát, balfék voltam. Csapódik a labda. A labda Gerard birtokában. A bíró tovább engedi. Na jó, persze, igen. Hallod, hatszor felrúgsz, és még mindig tovább Mindig keresi a engedted. rést, várja a Nyilván. passzokat. Na még. Fernando Torres. Könnyű dolga volt a védelem.
Ja, hát ez igen, még hát volt ez az szabálytalan, igen. Te Hát mit nyolcszor- csinálsz? Te már 8-szor felrúgtál, nem? Nekem ez az tök szabálytalan. Hát épp az, hogy ez pont nem az, amikor én megyek neked. Ja, nem, az nem az. Hát nyilván, az soha nem az. Gerardi a labda. A védők nem lankadnak. Hát, hogyha ez mit szólna. Gól! Ja, ezt Akkor mit csinál be? Az állás. Nem Na. úgy látom, hogy nem lankadnak. Sokan voltak előtt, és végül belőtték azt a bizonyos gólt. Ballack Most be kell lendülni. Jól helyezkedik a játékos, vajon megkapja a labdát? Ez egyértelműen szabálytalan becsúszás. Semmi Piros nem volt volt. neki. Egy jól helyezett labdával Ez megoldható semmi a nem dolog. volt. Ez neki zicsel. Elakadt egy védőbe. Mascherano. Nem képes megtartani a labdát. Fabio Aurelio. Majdnem élt a lehetőség. Ez mi volt? Gól. Az lesz. Kiváló hosszú passz. Mondom, lesz. Rá kell lőnie. Hát ez nem sokon múlott. Mascherano. Fúvatlan volt. Mondjuk egy piros azért átfér. De igen. Twitch-ek vézétlés játéktól is. Évekig. Igen, ügyesen hárította. Figyelmetlen volt. Még lők is fejbe utána. Fernando Torres. Na, hát de... El a kaputól. Ezt vallotta Petrucci. Lehet akár indítani. Lesz Zsigi Bigula. szépen csípte el. Ez még mindig ott fetreng, nagyon jó. Egyértelmű volt, kinek kell passzolni. Magára maradt. Ugye, már. Aztán a labdával. Rokba. No. Na, az jó volt. Tetszett. Johnson. Közeledik Jézus az év eleje. végéhez, még Ez nem jó volt, dölt el ez a tetszett. mérkőzés. Az lesz. Hosszú labdákat. Svédi. Ballacknál. Fent az Ez a ászló. lesz, Csabi. Lesfújt a játékvezető, és igaza volt. Igazi bal. Gerardi a labda. Carvalho. Szabadulgás. Ez meg szabálytalan volt, Csacsa. Sem volt a labda. Látom. Rész. Vajon belőnie? Ez meg lesz, Csabi. Aha. Kitörő passz. Maluda. Maluda. Akár össze is jött. Öristen. Hányok A niggerkés. Belőtte a niggerkés. Hányok mindjárt tőle. Oda süss. Innen egészen könnyűnek látszott, nem igaz? Korszerű villányos ellentámadás. Dupla tüdejű Ez Gerard. szobra. Máskor pontosabb. Leszokta. Egyszerűen mellé lőtte. Mindenki hagy ki helyzeteket. Anelka. Jól íramodik meg. Na, Megpróbálja. Nagyszerűen játszott. Szép lövés volt, de bravúra csak. adjad már magad. A partező egyértelműen mutatta, szöglet. Chelsea jön. Jó Pedig smashjeltem. ügyet le. Ezt most lefújja. Megbaszom, lefújja. Cselmester, Hát de- Fernando Torres. Fernando Torres! Nem. Jézus erege. Majd most fújja le. De jó. Száll a labda, Toldia. teljesen nyílt még a mérkőzés, 2-1 az állás a szünet. 2-1 az állás. Hangulat még mindig remek. Ez game, ez life. Szurkolók lelkesen várják a folytatást. Ballákhoz került a labda, és ki tudja, mire készül vele. Drogba. Jobb helyre. Én is úgy gondoltam. Ez volt. Hand. Ajjajjaj, de közel. Két ballábossal lövöd. Ebből gól lehet. Gerard.
Fogd Gól. meg te faszokó. Nál a labda. Anilka. Jobbáé a labda. Fegyelmezett védekezés. Rossz lövés. Óvatlan passz volt. Gerardé a labda. Most buktatás. Csábénet felbukta, ez nem szép. Persze. Skrötl. Az jó. Passz. Maluda. Már csak Az meg fél más. időn kell túljutni. Nem tudtam elpasszolni neki. Védelem. Semmi baj. Majd én. Nem neki gondoltam, de most már mindegy igazából. Lampard. Jól lép közbe. A labda Fernando Torresnél. Ebben az időben a Liverpooli játéka gyors passzol. Azt az mi volt? És a labda az ellenfélhez kerül. Anelka. Na, a cigányok úgy jönnek rá, valószínűleg. Fernando Torresé a labda. Sokan vannak hátul, hogy megállítsa. És az ellenfélhez került a labda. Messziről kapura. Botor. A játékos mindent megtett, egyszerűen csak nem volt szerencséje, Pisti. Majdnem megvolt az egyenlítő gól. El tudná képzelni, hogy őt hozzák játékba. Agilisabb volt ellenfele, megszerezte a labdát. A labda Lampard birtokában. Lesen marad. Les volt, csacsa. Hogy les. Jól látta a partjelző, Passza, jó lövés. Madarat láttam, arra lőttem. Úgyhogy már les volt. Gól. Azt a kurva. Megyek ki faszapunk. Játékosnak is megállná a helyét. Anelka. És ez mi lesz? Lövés távolról. Ó, geca. Igazi balfény. 2-1 van Zotyó, nekem belefér. Kapus átrúgja a túlsó térfélre. Drogbáé a labda. Anelka. Most megindul, várja a labdát. A cselmester Fernando Torres. A dupla tüdejű Gerard. Itt a védő. Nem tudom miért nem húztál a másik irányba. Vajon Miért? visszaorvosság az óravédekezés előtt. Nem a labdára Piros lap, találta cső. el, de nem kap érte lapot. Akkor jó. Hogy még itt a visszhangú ez az. Lampard! Gyorsan elrúgja. Carvalho. Árva jó hosszatja. Megakasztja Szar a volt? támadást. Gerard. Az Rossz már. passz volt. Essien a labdával. Cool. Itt a helyzet. Ah, de miért nem lőtte már el? Na, Szabadrugás következhet. balfény. Azért beszartál? De Essien. most a jó. Szép Mondom, védekezés. hogy most a jó. Ügyesen mozog az üres területre, érdemes lenne nekiadni. Bal. Kiváló helyzetfelismerés. Zoli, hát ez kapus, ez nem portás. Majd lát. A kapus védése meghiúsította a látványos próbálkozás sikerét. De most miért nem erősz... Bazd meg, szöglet. Na csak figyelj, ezt most betegerintem. Bíró szögletet. Meglepődnék, ha egyből betegelnéd. Balázsnak egyszer sikerült. No, hát ez nagyon ratyi lett. Ratyi tollér lett. Cool. Onnan is ellövi. Hallod, 4 méterre fölé van. Érdekes. Nézi, kinek adhatja. Drogba az energiabomba. Azt a kurva, hogy belém szálltál, baszd meg. Tölteléknek lenni. De... Mindig keresi a rést, várja a passzot. Szerelem, anyátok picsáj! Gerardé a labda. Jól helyezkedik a játékos, vajon megkapja a labdát? De alá ne vágjon valaki. Pontos labda. Távoli bomba. Kiütötte. Kereven a labdával. Kocka, mint kerigeri a labda. Cool. Egy védő. Sean Paul. Fújt. Van. Lehet akár indítani. Neki én egy jó beadás, Gerard. Én egy jó vágás, itt is van. Terry szabadította föl kapuját. John Terry. A kurva anyjában mekkora van De neki. most az igazán érkezhetett volna valaki például. Egyértelmű volt, kinek kell passzolni.
Gyors becsúszó szereléssel szerezte vissza a labdát. Ez a labda átkerült az ellenfélhez. Rakja már alá magát valaki, ez nem bassza. Jól íromodik meg. Azt kit láttál, apám? A labda Ballacknál. Ez ilyen a labdával. Rizikós passz volt szó mi szó. Nem áll. Mascherano. Előttem én. Jézusom. Várjuk ezektől még. Bossingva. Elcsípte. A labda... Na még, az. Sokan még most is... Megbaszlak ezt a meccsen. Nekem bejött volna. Maluda. Igen, ezt tudom, hogy egy specialitás, hogy a csíragó. Senkiren marad állva. Lampard. Szorosan fogják a támadókat. Ó, hát ezt nem jó nyomtam. Spacét nyomtam az ebetű helyett. Nagy kell. Mascherano. Vagy spacét. Volt egy veszélyes pillanat. Most le lehette passzolni neki a Nagy igaz Werder. labdát. Most. Látszott, Csá. hogy a kapusé lesz a labda. Mi a helyzet? Kek vágja ki a labdát a mezőnybe. Semmi már, hogyha agypasz kapok a tanulásról, úgyhogy muszáj Azok, te még voltam, azóta is tanulsz. muszáj voltam abba hagyni. Mehet tovább a játék. Balázs képzel fifázunk. Túl jó passz. Biztos, hogy nem haver. Az ott van a split second-del együtt a lomtár mélyén. Ismét a kapus. Ó, pedig olyan jó, hogy split secondozunk már. Megviseljetek rá, nekem nincs időm. De nekünk sem. Hova persze. Jó, és tegnap lemaradtam arról a kurva meccsről. Hát, jobb is. Kiegyenlíthetnek. Egy órával később, amikor évfék voltam abba a tanulást, akkor kezdtem el olvasgatni, hát mondom, nem bánom, hogy kihagytam. A labda Gerrard birtokában. El tudná képzelni, hogy őt hozzák játékba. Na. Adás lesz. Az is? Hát ezt nem hiszem el. Jó, nem, hogy gyerünk egy még egyet basszak, hát ezt Különös. apát Ez passzát. live. Rohadt Csína 45. perces